nagyon sok mindent kell tudniuk, mert a makettezéstől, az alaprajz felméréstől és felrajzolástól keresztül, anyagismereten keresztül, szabászaton keresztül nagyon-nagyon sok mindent tanulnak. Művészettörténetet is egyébként, hogy egy kicsit jobban el tudják helyezni magukat a világba, illetve azt a munkát, amin dolgoznak. Nagyon jó kapcsolatokat lehet építeni, tehát hogy a filmes meg színházi szakemberek tanítanak minket, és akkor így tényleg azoktól tudjuk meg, amit meg kell tanulnunk, akik ebben benne vannak és ebbe forognak.